Sziasztok! Lelkitársakról nézzünk most egy kirakást, hogy mi a helyzete a lelkitársaknál, hogy áll az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg róluk. Amennyire tudjátok, a lelkitársak lehetnek nálam barátok, szülő, gyermek, ismerősök, rokonok, szóval bárki, lehet két férfi, két nő. Szóval itten ebben a kapcsolódásban nincsen nálam, legalábbis az én ismeretem és az én hitrendszerem szerint nincsenek így lekorlátozva, hogy ki és mi lehet. Úgyhogy ez bárkiről szólhat, akár munkatársak közötti kapcsolódásról is. Jó, akkor kezdjünk is hozzá, hogy lássuk azt, hogy ennél a lelkitársnál, akinek most majd érkezik az energiája, mit lehet az ő kapcsolatukról tudni. Arra vagyok kíváncsi, hogy mi az, ami az ő kapcsolatuk jelenlegi állása. Nos, úgy tűnik, hogy ez egy olyan pár, akinél vagy ők vannak egymással olyan párkapcsolatban, ami beteges. Úgy értem, hogy beteges, hogy nem jól működik, hogy nem az szerint, nem úgy mennek a dolgok abban a kapcsolatban, ahogy jó lenne, ahogy kellene. A kommunikáció is akadozik, és tulajdonképpen megszűnt a szenvedély abban a kapcsolatban, vagy pedig, ha nem ők vannak egymással ilyen kapcsolatban, akkor lehetséges az is, hogy valamelyik őjük, vagy mindkettőjük ilyen kapcsolatban él, ahol olyan párkapcsolatban, ahol ezek már nem működnek, se a kommunikáció, se a testi kapcsolódás. Tehát a vágyak tekintetében sincsenek egy hullámhosszon a felek. De akkor megkérdezzük azt, hogy mit tudhatunk meg itt a betegségről, hogy mi az oka, vagy mi történik. Hát úgy látom, hogy itt nagyon nyomatékosan jön elő az, hogy abban a kapcsolatban, amiről itt szó van, és mint mondtam, vagy az övék, vagy egymással, vagy külön-külön meglévő kapcsolatban a kommunikáció félrecsúszott, vagy sosem működött tulajdonképpen, csak ezt, amíg működött a vágy közöttük, addig az pótolta, és úgy látszik, hogy amiután az elmúlt, vagy felszínre kerültek a kapcsolatnak az egyéb problémái is, és lehetséges, hogy egyes esetekben vannak gyerekek is, de ha nem erről van szó, hogy gyerekek vannak, akkor viszont arról van szó, hogy így a kommunikációs hiányosságok előtérbe kerülésével a női fél, vagy legalábbis akit a női fél jelöl, nagyon egyedül érzi magát ebben a kapcsolatban, nagyon magányosan éli meg a kapcsolatban az életét, és megkérdezzük még, hogy a tolvajról mit tudhatunk meg, mi az, amit még a vágyon kívül elvitt, vagy mi az, amit ő itt okoz. Hát, nagyon sok fejtörést úgy látom.
nagyon sok fejtörést okoz, hogy a múltban mennyire voltak igazak azok a dolgok, amiket igaznak hittek. És mennyire voltak őszinték azok, amiket megbeszéltek, vagy ahogyan ők megélték ezeket, és rengeteget gondolkodnak, és én itt úgy érzem, hogy mind a kettő, tehát a nő és a férfi jelölt személy is ezen a múltbeli dolgokon, és tulajdonképpen nem csak gondolkodnak rajta, hanem félnek is szembenézni a múltjukkal, azokkal a dolgokkal, amiket megéltek eddigi életükben. Lehetséges, hogy pont ezzel, amit az előbb mondtam, hogy a vágy, amíg nagyon jól működött, vagy jól működött közöttük, addig nem vették észre, hogy a kommunikáció az teljesen más, vagy nem őszinte, és ezt így nem biztos, hogy ezzel szembe akarnak nézni a pár tagjai. Pedig, és akkor erről szól ez a bizonytalanság is itt. Pedig hát úgy tűnik, hogy nagyon is fontos lenne ebben a kapcsolatban. Jó, akkor megkérdezzük, hogy gondolnak ők egymásra. Tehát mit gondolnak ez a lelkitársi kapcsolatban lévő személyek, mit gondolnak egymásról? És akkor most kettőt kérnék szépen a nő részéről, hogy mit gondol a férfi lelkitársával kapcsolatban. Kettőt kérek, hogy mit gondol. És a férfi részéről is kettőt kérek. Hát a nő analizálja állandóan a férfinek a körülményeit, ha lehetséges, hogy a közös otthonukat, de minden esetre analizálja, és állandóan gondolkodik rajta, hogy mi történik, és hogyan történik, és miért úgy van ott, és nagyon ezt érzem, hogy ő szó szerint ez jött, hogy analizálja. De akkor kérnék szépen még a gondolatra, hogy mi az, amin ő gondolkodik, így a férfival kapcsolatosan. Hát bizonytalan abban is, hogy mit szeretne. Igen, és akkor a házra is kérnék szépen még. Igen. Tehát amennyiben olyanokról van szó, akik együtt élnek, ott abban bizonytalan, hogy akarja-e még, hogy ezek az érzések megújuljanak közöttük, akarja-e azt, hogy úgymond felmelegítsék a káposztát, tehát hogy újra érezzenek egymás iránt. Amennyiben nem együtt élnek, hanem egy külön-külön családban esetleg, akkor viszont abban bizonytalan, hogy mit él meg a másik személy a saját családjában, a saját körülményei között. Hogyan viszonyul ott a családjához, ha van gyerek, a gyerekekhez, hogyan viszonyul, mi történik ott egyáltalán. Tehát, hogy ezen kattog úgymond az agya, hogy próbálja kitalálni, hogy a másik félnél mi történik, mit él meg, mit gondol. Ugyanakkor pedig a férfi részéről kijött egy állandó távolságtartás, elzárkózás, egy merevség. De megkérdezem, hogy mit tudhatunk meg itt a katonatisztről, mielőtt tovább mondanám, ami úgy jött. És az állandóságra is kérek.
Itt megint ketté bontom, ott, ahol ez a pár együtt él, ott abban az esetben az egymással szembeni, vagy egymással megélt mindennapok, azok, azokban következett be ez a távolságtartás. Ott vált, hát nem azt mondom, hogy szomorúvá, hanem ott megváltozott a minősége az együttélésüknek, függetlenül attól, hogy a férfi úgy gondolja, hogy ott ki kell tartania, és annak az árán is, hogyha ő magányos. Ugyanakkor pedig, hogyha nem arról van szó, hogy ők egymással élnek együtt, hanem másik kapcsolatban van, akkor viszont lehetséges, hogy ez a lelkitársával szemben, vagy azzal összefüggésben alakult ki benne egy ilyen távolságtartó magatartás, legalábbis lehet, hogy csak fizikai, lehet, hogy lelki szinten, és ott bizonyos hűség, tehát bizonyos ígérethez való merev ragaszkodás miatt jött létre benne ez a távolságtartás, ez a megváltozott, hogy már nem akar vele együtt lenni, hogy már nem akar vele vidáman szórakozgatni és megélni azt, amit korábban. És itt a hitrendszere jön nekem be a férfinak az, hogy az lett domináns nála, az került a fókuszába, hogy tehát itt a hűséget én így a hitrendszerhez való merev ragaszkodásban élem, vagy érzékelem, és ő meg úgy éli meg, hogy még annak az árán is ragaszkodik hozzá, hogyha ez ő neki magányosságot okoz, lelki bezárkózást. Jó, hát akkor megnézzük, hogy ők mit éreznek egymás iránt, mert vannak itt érzések, látszanak itt érzések, de egymás iránt mit éreznek ezek a lelki társak, arra szeretnék választ kapni, és kettőt kérnék szépen a nő részéről, hogy mit érez a férfi társa iránt, kettővel, hogy mit érez ő a férfi társa iránt, milyen érzések vannak benne. És a férfi mit érez a női társa iránt. Hát a nő részéről kijött az, hogy ő azt érzi, hogy a kettejük kapcsolata, ez egy nagyon erős kapcsolat. Vagy legalábbis azt szeretné, hogy legyen, az majd mindjárt rákérdezünk. Tehát függetlenül attól, hogy ők egymással élnek, vagy külön-külön, a nő részéről olyan érzések vannak, hogy ez egy nagyon erős kapcsolódás közöttük, és akkor kérnék szépen a házasságra, hogy mit tudhatunk erről. Azt érzem ebből, hogy megint kettő változat van. Tehát ha ők egymással élnek, akkor elég sok vita és veszekedés lehet, féltékenység lehet közöttük, és a döntésképtelenség arra vonatkozóan, hogy hogyan legyen tovább. Mindketten érzik azt, vagyis legalábbis a nő úgy érzi, hogy mindketten tudják, hogy ez így nem jó, nem elég,
de nem tudnak mégsem egy döntésre jutni. Ha nincsenek együtt, tehát hogyha ez a kapcsolat, ez nem egymással van, hanem van nekik saját kapcsolatuk, akkor a férfival kapcsolatban azt érzi a nő, hogy ott nagyon erős az a kapcsolódás a férfinak, akkor is, hogyha nem a legjobb, akkor is, hogyha ott megalázások és egyéb ilyen nem teljesen korrekt viselkedésmódok vannak. Ugyanakkor azt is érzi a nő így a férfival kapcsolatban, hogy nem tud dönteni, nincs meg benne a kellő erő ahhoz, hogy ezt a döntéseket, amik itten szükséges lennének a nő szerint, azt meg tudja hozni. A férfi részéről pedig őnála így ezt a toxikusan mély lelki kötődést érzékelem. És itt a hamisságban nem a hazugságot, nem az őszintétlenséget érzem, hanem azt, hogy ő nagyon-nagyon mélyen kötődik a nőhöz. Valamennyire hasonló érzés, mint amit a nő érez. A nő a kapcsolatra vonatkozóan érzi, hogy nagyon erős, a férfi viszont a nőhöz való mély lelki kötődését érzékelem itt. De akkor rákérünk itt a hamisságra, hogy arról mit tudhatunk meg bővebben, mit jelent itt. És a lelkészre is kérek. Nos, amennyiben ők együtt élnek, akkor úgy gondolja, hogy valamilyen csodára vagy égi segítségre, közbeavatkozásra volna szükség ahhoz, hogy ezt a közös életük ne forduljon nagyon-nagyon veszteségesbe, és amellett, hogy ő magát, mármint a férfi saját magát egyedül érzi, hogy a nő ne váljon ilyen depressziósan, szomorúvá és magába fordulóvá. Tehát, hogy itt mint mondom, tehát ketté választanám, ahol ők egymással élnek együtt, ott a férfi ragaszkodik ahhoz, hogy kettejük között mély lelki kapcsolat van, és szeretné, hogyha itt valami olyan változás történne, ami megakadályozná ennek a kapcsolatnak a nagyon elmagányosodását, vagy a szétesését tulajdonképpen. Abban az esetben viszont, ha nem egymással vannak ők kapcsolatban, akkor a férfi részéről ugye a nőhöz, tehát a lelkitársához van nagyon mély kapcsolódása, egy nagyon stabil és nagyon mély ez a kapcsolódás, viszont itt úgy gondolja, hogy ha nem történik valami csoda, akkor ennek vége lesz. És ennek lehet az oka az is, hogy a férfinek van egy másik társ az életében, aki mondjuk szinte depressziós hajlamú, vagy a férfit húzza abba az irányba a tetteivel, cselekedeteivel, legalábbis így érzi a férfi, és ebben az esetben ennek a kompenzálására volna szüksége ahhoz a csodára, amit itt a váratlan öröm lapja jelöl, ami megakadályozná azt, hogy ez a mély lelki kötődés ehhez a lelkitársához, ez megszűnjön, ez véget érjen. Nos, akkor megnézzük, miután most már látjuk, hogy ők
mind a kettő tulajdonképpen úgy érzi, hogy ez egy nagyon mély kapcsolódás közöttük. Tehát érzik ezt ők egymással, és akkor azt kérdezzük meg, hogy hogyan alakul a kettejük kapcsolata a következő 1-2 hétben. Erre kérnénk szépen válaszokat, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk a következő 1-2 hétben. Azt szeretném megkérdezni. Ez a lelkitársi kapcsolat hogyan alakul a következő 1-2 hétben? Hát lehetséges egyes esetekben, hogy lesz erről kommunikáció, mármint pont arról a csodáról, amit az előbb itt részleteztem, a férfi vel kapcsolatosan. Tehát hogy lehet, hogy beszélnek arról, hogy szükség lenne valami ilyen beavatkozásra az élet részéről, hogy ne történjenek meg, hogy ne szakadjon meg a kettejük kapcsolata. És nem biztos, hogy ebben egyetértenek például a felek ebben a beszélgetés során, viszont az lehetséges, hogy azért ez a kommunikáció, ami lesz közöttük, az a női félben, vagy a férfi részéről érintett másik nő esetében egy változást fog előidézni. De megkérdezem, hogy mit jelent itt az üzenetlapja. Az üzenetre kérnék szépen. Nem biztos, hogy lesz kommunikáció, sokkal inkább csak a vágyak szintjén marad meg, hogy jó lenne erről beszélni, jó lenne ezt kikommunikálni, jó lenne ezt a másik személlyel megbeszélni, és erről beszélni, de egyelőre nem biztos, hogy erre sor kerül, és akkor a tolvajra is kérnék szépen. És az özvegyasszonyra is. Hát az, hogy megszűnik közöttük ez a magányosságérzés, vagy az eltávolodás, tehát például akik együtt vannak, ott lehetséges, hogyha mégis tudnak egymással beszélni, akkor ez a elmagányosodás, vagy lelki külön vonulás, azaz talán megvalósulhat, hogy az megszűnik, vagy legalábbis nem folytatódik. Amennyiben nem erről van szó, hogy ők együtt élnek, hanem van egy másik személy is valamelyiküknek az életében, akkor ott viszont lehetséges, hogy ott nő a kettejük közötti távolság, és ott annak hatására, hogy most ez a kommunikáció ugyan nem jön létre, de magában a személy, a férfi vagy nő, vagy mindkettő ezen így kezd gondolkodni és agyalni, ennek hatására az energiák változnak, és az kihatással lesz arra a harmadik személyre, akivel éppen együtt él, vagy akivel ebben a kapcsolatban benne van, és itt akkor nem biztos, hogy párkapcsolat van, hanem például akkor lehet szülői kapcsolódásról is szó. Tehát amit látok akkor ebből a kapcsolatnak a lehetséges jövőbeli alakulásáról, hogy itt mivel gondolatban elindulnak vágyakról, gondolkodások, és hogy mi és hogyan, hogy nem akarjuk, hogy ez a kapcsolat közöttünk megszűnjön, ez olyan energiákat generál, ami mondjuk támogatólag hat majd emellett a lelki-társi kapcsolat mellett, nem biztos, hogy egyenlőre fizikai szinten is megnyilvánuló támogatás formájában, hanem lehet, hogy csak még egyenlőre háttérben zajló folyamatokban indul el. Nagyon köszönöm, hogyha
itt voltál és megnézted. Örömömre szolgálna, hogyha ezzel valamiféle segítséget tudnék adni a számodra. Köszönöm, hogyha lájkolod a videót, hogy minél többen meg tudják, vagy minél több embert megtaláljon, és talán nekik valamiféle segítséget ad. Ha nem vagy feliratkozva, megköszönöm, hogyha feliratkozol, de mindenek előtt remélem, hogy tényleg hasznos a számodra, és remélem, hogy a lehető legtöbbet tudod kihozni ebből a helyzetből, amiben vagy vagytok, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!